Meghívhatunk egy gulyással, akkor nagyon szép. Gulyással kínálták Pintér Sándor belügyminisztert a gyöngyöspatai cigányok, amikor tegnap este a településre érkezett. Kezet fogott a rendőrökkel és végigjárta a cigánytelepet, de közben a telepen élők és más helyiek között vita robbant ki. Megnézd téged, öcsém, hogy miből tudod ezeket az embereket támogatni, fizetél-e adót? Megnézd téged, öcsém, hogy miből tudod ezeket az embereket támogatni, fizetél-e adót? Megnézd téged, öcsém, hogy miből tudod ezeket az embereket támogatni, fizetél-e adót? Megnézd téged, öcsém, hogy miből tudod ezeket az embereket támogatni, fizetél-e adót? Hiába lépett közéjük a miniszter. Édesapa, én 40 évet dolgoztam. Én is dolgoztam. A vita egyre hevesebb lett. Egy pillanat, hogyha itt valaki kiabál, az én lehetek. A belügyminiszter mindenkit arra kért, tegyék félre az egyéni sérelmeket, másképp sohasem lesz béke. Nézze meg, hogy síralom ránézni. Ez így igaz, én azt mondtam, hogy miért nincsenek ezek művelve. Miért nincsenek ezek művelve? Miért nincsenek? Egymás szavába vágva sorolták a bajaikat a gyöngyöspataiak a belügyminiszternek. Ha értene egy kicsit a földhöz, ilyen kérdést föl se tennél. Velem beszélgetnek. Pintér Sándor folyamatosan próbálta csitítani őket. A vitázóknak azt mondta, garantálja, hogy rend lesz a településen, a romák pedig segítséget kapnak majd ahhoz, hogy saját veteményes kertet alakíthassanak ki. Munkát is ígért nekik a miniszter, de hozzátette, ez nem megy egyik napról a másikra. Mikor elhagyta Gyöngyöspatát, még sokáig fortak az indulatok a helyiekben. Ennek ellenére nem történt atrocitás, az éjszaka is nyugodtan telt a településen.